Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, én Csapó Hajnalka vagyok, és Hajdaniné Magdika kért meg, hogy mutassam meg, hogy lehet jelentkezni az órákra a 40 nap az életért békés jelenléten, és biztatni szeretnénk mindenkit, hogy jelentkezzen, így láthatják a napi felelősök, hogy hol van még lyuk, amit érdemes és jó lenne betölteni, hogy egész 40 nap alatt tudjunk minden órában imádkozni. Szóval ehhez szeretném megmutatni, hogy lehet jelentkezni az oldalra. Ez pedig úgy történik meg, hogy ugye a 40 nap az életre szeretnénk jelentkezni, 40daysforlife.com per Budapest, ugye, mert ide szeretnénk a budapestire jelentkezni, és itt most kijelentkezem az enyémből, és amit ti látni fogtok, az pedig a login sign up lesz, mert ugye vagy bejelentkeztek a sajátotokkal, ahogy én már be voltam jelentkezve, vagy pedig jelentkeztek és egy új kontót hoztok létre, és én ezt fogom választani most. Itt alul is sign up. Kitöltöm most automatikusan. Adsz egy jelszót. Újból beírod. Nem vagy robot, remélhetőleg. Sign up. Valamikor itt dob ki egyébként olyat, hogy kérdéseket, tehát egy képes kérdések, viszont most el is lehet menteni ezt a jelszót, az én rendszeremben elmentem, és úgy, ahogy látjátok, Budapestet kiírja, hogy ez a budapesti kampány mettől meddig tart, és itt vannak Magdikának az adatai, e-mail, telefonszám, itt látható a térkép, hogy hol vagyunk, és itt pedig tudsz jelentkezni az órákra. Én mondjuk szeretnék jelentkezni 26-ára, akkor rámegyek ide a február 26-aira, hogyha később szeretnél természetesen, akkor tudod ezt tovább görgetni, és így látod, hogy a március is benn van. A 26-ára, február 26-ára ezt kijelöli, ezt a sort. Itt. Ez a 26-ai sor, és itt vannak az időpontok, és én mondjuk szeretnék 7 órára jelentkezni, akkor van egy olyan opció, ahogy itt látjátok, hogy minden péntek 7 órára tudsz jelentkezni, tehát hogyha egyet kiválasztasz, akkor és ezt bejelölöd, akkor kidobja neked, hogy az összesre az ezutánira mehetsz, és akkor, hogyha nem szeretnél, akkor ki is tudod x-elni, és akkor csak, mit tudom, 2-re vagy 3-ra jelentkezel. De most akkor azt mondjuk, hogy nem, csak erre az egyre. Itt is van egy olyan lehetőség, hogy rögtön benyújtod az órát, vagy pedig több órát hozzáadhatsz, hogyha több órát, akkor pedig itt még kijelölöd mondjuk a 8 órát, és akkor már így feldobja a többit. Ha meggondolod magad, akkor kivetted azt, ami nem tetszik. Most mind a kettő tetszik nekem, akkor Submit Hours, és hát itt az igazság, hogy azt kell választanunk, hogy itt vagyunk benn, in the EU and EEA, a not in the EU and EEA az lenne az USA-ban. Sajnos a GDPR az itt nálunk keményebb, de hát őszinték vagyunk, ezt kell kiválasztanunk. És itt elég sok kérdést fel fog dobni, hogy elmúltál 18 éves, illetve hogy használhatják-e az adataidat. Az adataidat úgy fogják csak használni, hogy küldenek e-mailt, de be kell jelentkezni hozzá.
úgyhogy mindent ki kell. Itt pedig írhatod, hogy csak e-mailt szeretnék kapni erről, vagy másról is szeretnél kapni, vagy esetleg szeretnél más hozzájárulni anyagilag, vagy más dolgokban. És egyetértesz a sütik használatáról, val kapcsolatban itt vannak az adataid, nem vagy robot, és egyetértesz. Itt ezeket is ki kell jelölni. Igen, és így meg is igazolja is, hogy sikerült. És itt vannak az én óráim, itt látható, hogy egyszeri alkalom, itt mikor szeretnél, hogyan lehet törölni. A törlést azt itt lehet elvégezni, hogy lássátok, ez azt jelenti, hogy az egészet, vagy pedig egy-egy órát szeretnél, én most az egészet szeretném. És biztosan igen, vagy nem, igen. És itt már akkor nem is látod. Ha bármi más kérdésetek lenne, akkor nyugodtan forduljatok hozzám, vagy pedig Magdikához. Ugye az ő adatai itt vannak a kampányadatok alatt. És remélem, hogy találkozni fogunk. Sok-sok áldást kívánok nektek. Sziasztok! Ha szeretnétek, hogy magyarul jelenjenek meg a feliratok, akkor pedig azt teszitek, hogy bárhol a felületen egy jobb klikket nyomtok a billentyűzeten, tehát magán az egér részen, és itt fel fogja dobni azt, hogy fordítás magyar nyelvre, és itt látjátok, hogy 2021 tavasz, február 17-től március 28-áig vezető elérhetőségei, iratkozzam fel virrasztásra, üzenetet küldeni, helyszínek,